Hogyha azt veszem alapul, hogy 5 évesen kapta az első hangszerét, akkor majd 50 éves pálya van mögötte, és ismerős lehet, hiszen a legtöbb magyar filmzenéjének megálmodója, de ott van a reklámokban, a színházakban is. És ma este nálunk vendégem, Rutka Róbert zeneszerző, akit köszöntök. Szia! Szia! Jó estét! Jó estét! Mikor utoljára beszélgettünk, akkor megkíséreltem összeszedni azokat a műfajokat, amikben te már előfordultál az elmúlt, ahogy mondtam, majdnem 50 évben. És egyben maradtunk, egyben egyeztünk meg, hogy countryt még nem játszottál. Ez olyan 3 éve volt. Ez így megmaradt benne. Változott? Igen, a country kimaradt. Egyébként a bluegrass meg gitározás stílusilag úgy foglalkoztam vele, de nem mozott, ahogy latin se szeretnék nagyon játszani. Jó, mert akkor abban maradtunk, igen, hogy még nem játszottál, igen, tehát hogy még bármi is, igen, lehet. És megpróbáltuk azt is összeszedni, hogy hány zenésszel dolgoztál együtt. Hát ez ma már azért talán képtelenség, hiszen... Nem tudom. Ezt már feltették, ezt a kérdést, az albumok számát, meg a zenék számát. Mert van egy ilyen gyűjteményem, ahova elkezdtem archiválni, amióta írok dalokat, vagy filmzenét, vagy bármit, vagy... És nem tudtam, ezerig számoltam így ezeket a mennyiséget, és akkor utána feladtam. Majd egyszer még rámegyek, ha lesz időm. Akkor is, és most is érdekel engem az, hogy mi az, ami miatt te ennyire tudsz kapcsolódni mindenkihez. Ugye egy nagyon komoly és összetett feladat valakinek zenét írni, hiszen ez nem azt jelenti, hogy leülsz, és akkor kitalálsz valamit, hanem ehhez neked meg kell őt ismerned, kb. Át kell érezned, tudnod kell, hogy milyen ő, hogy rászabj valamit. És te azt mondtad nekem, hogy valahogy belenőttél ezekkel az emberekkel ebbe a pályába, ebbe az egész művészetbe. Szóval, hogy bizonyos értelemben szerencsés vagy, mert nagyon sok barátságból lett később együttműködés. Igen, de azt gondolom, az ilyen szorosabb kapcsolatok, és ezt nem nevezném munkakapcsolatnak, mert nekem a zene az valójában az nem munka, tehát amióta ezt csinálom, én azt gondolom, nagyon szerencsés vagyok, hogy a hobbim, a szerelmem, a szakmám. És tehát elkezdtem ugye zenélni, ebből akartam megélni, akkor egyszer csak bekerültem zenekarokba, és ebből éltem. Tehát ez volt az álmom fiatal koromban, 20 évesen. Ugye, hogyha végigmegyünk rajtuk, az első nagy állomás, hogy emlékszem, hogy a Ergóba keresek gitáros, elmentem, ott egy rövid ideig voltam, de megismertem több embert, Szent Mihály Gábort, többieket elvittek más zenekarokba, és akkor utána nagy ugrás volt, amikor a V-motorok felúszott, és a Leher István csinálta a szupergrupot, és a Tátrai Bandnek beindult a saját zenekar, a helyére keresek gitáros, és nekem azért 21-néhány évesen is volt Jánoskával, meg ezek a nagy zenészekkel együtt állni színpadon, nagyon nagy dolog volt, és akkor elkezdtek ajánlani engem. Ez volt a session zenész korszak, amikor játszottam zenekarokba, és nagyon élveztem. És nagyon sok lemeze hívtak meg, mert akkoriban, ugye emlékszel, az előadók, tehát nem zenekarba gondolkodtak, hanem voltak előadók, akik albumot csináltak, és mindig hívtak idézőjelbe session zenészeket, akik feljátszották a lemezeiket. Hát ilyenből volt olyan év, hogy 30-40 is felugrott, és stúdióról stúdióra a turné között. Viszont több barátságom lett zenészek között is, akkor belecsaptunk egy kicsit, írtunk filmhez zenét együtt, aztán én egyedül dolgoztam reklámfilm, vagy írtam reklámfilmekhez zenét, és ezek a fiatal rendezők egyszer csak elkezdtek felnőni, és ők is megcsináltak az első művészfilmeiket, utána megcsináltak a nagy mozifilmeket, és valahogy együtt így belezuhantunk ebbe a világba. És azért mondhatom, hogy barátság, de azért itt már szakmai kihívások voltak. Tehát ugyanúgy, hogy Herendi Gáborral is mondjuk talán legrégebben dolgozom együtt így a rendezők közül, azért ő is mindig azt mondta, hogy ennek meg kell felelni a kihívásoknak, hogy nagy filmeket csinált a zenét, és sokszor pályázott útján kellett nekem is visszamenni az ő filmjébe, mert hogy nagyon fontos, hogy a legjobbat akarják. És akkor egyre keményebb világ lett, nagy világcégeknek csináltam az arculatát, és ott is már világsztárokkal versenyeztünk egy-egy munkáért, és egy nagyon kemény terep volt, és ezzel felhagytam ilyen 2006-7 környékén, ezzel a stresszel, mert ugye az ember örül annak, hogy ennyien akarnak dolgozni, szerettem volna színházba írni zenéket, filmekhez, úgyhogy már reklám azt mondtam, hogy nem akarom, hogy beleférjen az életemben, mert tényleg így elég hamar meg fogok öregedni, és elvesz az életemnek azt a részét, ami mondjuk a család lenne.
vagy azok az örömök, hogy magamra fordíthatok, olyan időket, vagy gyakorolhatok, albumokat írhatok magamnak. Ez teljesen kimaradt az életemből, és most visszatérve arra a kérdésedre, valójában lehet, hogy ennyi volt az oka ennek, hogy egy kicsit nagyon szerettem mások mellett lenni és adni a dalaimmal, mert pont ez így jött ki valahogy az életembe. Nem volt idő azzal foglalkozni, hogy az énektudásomat kigyakoroljam, hanem inkább írtam másoknak dalokat, de ezt nagyon élvezem. És nagyon élvezek adni úgy embereknek, nem csak zenét, hanem dalt, személyre szabottan, és hozzáteszem, nálam nincsen fiókdal. Tehát az, hogy mert rengeteg dalt írok, bocs, hogy szólja, hogyha hosszan beszélek, de... Nem, ezt tudom. Majdnem minden nap írok. Mindenkinek, tehát hogy azért is kérdeztem, hogy ezek a barátságok fontosak, vagy azt érzékelem, hogy a munkakapcsolatnak el kell menni egy másik, vagy fel kell érni egy másik szintre, mert nem úgy írsz dalt valakinek, hogy igen, pontosan, tessék, itt van, hogy énekeld el, hanem... Ezt ismertem fel én is magamba. És akkor arra gondoltam, hogy ezeket az embereket, akiket szeretek, azoknak szeretnék adni dalokat. Nagyon sok felkérést kaptam, és akkor udvarias nemekkel ki tudok ebből hátrálni. Igen, hogyha előadóknak, és adtam is egy időbe, vagy szívesen írtam, és tényleg nemet hozzáteszem... De nemet mikor mondasz? Nem fér bele az, vagy nem szeretném. De akkor értem, de miért? Név nélkül. Igen, tehát nem, hanem hogy ha neked nem szimpatikus. Nem azt képviseli az előadó, amit én szeretnék. És ez pedig egy másik felismerés volt, amit Tolcsfaj Lacitól kaptam annak idején, mert abban a megtiszteltetésben volt még 2005 részem is, vagy környékén, hogy együtt zenéltünk, és én miatta kezdtem el akusztikus gitározni az első Villamos című dalt a gimibe. Együtt zenéltünk, mentünk turnéra, és felkért, hogy legyek 20 évesen a életműlemezének a producere, és újra hangszereljem a dalait. És nekem nagyon nagy tisztesség volt, és amikor dolgoztunk, vagy talán mentünk Erdélybe játszani, akkor azt mondta, hogy figyelj, de nagyon jó úton jársz. Semmi más nem kell csinálnod, hallom a zenédbe. Azt csinálod, amit nagyon szeretsz, olyan dalokat és szövegeket ír, amit életed végéig felvállalhatsz, és akkor nem lesz baj soha. Akkor öröm marad az egész. Ezek komoly és útra elkezdtem kizárni azokat a dolgokat, ez egy belém égett a csippekbe, igen. A Lacinak ez a mondata. És akkor maradtak a barátok, akikkel jól érzem magam, de így vagyok a zenészekkel is, hát én nem cserélgetjük egymást. Nekem ezek ilyen hosszú-hosszú kapcsolatok, akiket szeretek, együtt dolgozunk. 20 éve, a legkisebb talán 8 éves kapcsolat. De mindig megismerek új arcokat, és most már tudok arra figyelni, hogyha látok egy fiatal tehetséget, akkor megpróbálok segíteni neki. Na, ez még egy nagyon fontos kérdés, hogy szerinted ma hogyan tudnak boldogulni a fiatalok, mert mindaz, amit te elmondtál, hogy ez a szájról szájra terjed az, hogy te milyen zenész vagy, hívnak, bemutatnak, ez, nem tudom, hogy ez a világ, ez létezik-e még? Létezik, talán ez a legjobb referencia. Most már egy picit az internet által azt veszem észre, hogy ez a fajta terjedése az embernek, ami nem a interneten vagy a médián keresztül megy, az valahogy úgy eltűnt. Tehát emlékszem, hogy fiatalkoromban játszottam amatőr zenekarokban. Ez a személyes, nem? Elég volt, tudod, hogy elmondani a barátoknak, hogy csináltam egy zenekart, két hét múlva megtöltöttük a Petőfi csarnokot, mert egyszerűen valahogy szájról szájra ment az egész, jó, most a 2005 évekről beszélek. Egyszerűen ilyen közösség meg összetart erő volt, és most meg ugye valahogy az egész figyelem szétforgácsolódik az interneten, főleg a zenészek irányába, és ezért a mai fiataloknak is egy másik struktúrát kellett felépíteni magukban, és tényleg meg kell tanulni azt, amihez én nem értek, tehát hogy ez a idézőjeles lájkvadászat az élet értelme, és erre nagyon nagy figyelmet szentelnek, és nagyobb lehetőségeik vannak már egy YouTube csatornán, mint a koncerttermekben, mert kevesebbeknek adatik meg az, hogy egyszer csak elkezdik hívni szárról szára területet, ez nagyon jó zenekar, hívj be a klubba, és akkor menjünk tovább. Hát főleg most. Én ezt megéltem sokszor, ezt a fajta idézőjel karriert, és főleg a legjobb példája a Jamie-vel volt, tehát hogy mi nem jó szerencsénk volt, mert ugye nagyon sokat játszottak a rádiók, meg az ország megismert minket az első dal kapcsán, de tényleg elmentünk egy klubba játszani, hogy próbáljuk ki zenekari szinten csinálni ugyanezt, az emberek szeretik, ha már ennyire szeretik. És az első koncerten voltak 150, 180, de 200, kinőttük a klubot, 300, 400, 500, és akkor mentünk fel egy év 1000 ember,
És én látom ezt a folyamatot, és nem csak magammal szeretem megélni ezt, amikor másoknak csinálom. Akkor sem nagyban indul ez az egész, és ez a csodálatos az egész, hogy az ember megálmodik valamit. De itt volt Kátya Dorottya, színészalbumok előadóknak, hogyha megcsináljuk. És általában nekem van egy csodálatos zenekarom, zenész barátaim, hogyha valaki nagyon szeretek, akkor produkcióként is megcsináljuk. Tehát vele zenélünk, ezért tudok sokat játszani, sok színű az életemben, sok produkciót csinálunk, és ezáltal sok koncertet játszhatunk. És én nagyon szeretem azt látni, ezt a folyamatot, hogy az első koncertod izgulsz, hogy itt vagyunk, megálmodtam valamit magamban, vagy egyedül, vagy a Bereményi Gézzel, vagy az előadóval egyeztetve, és ott ülök, és akkor tudod, az első koncert 80-100 fő, és akkor a következő 150-200, vagy 1000 ember, és azt mondom, de jó. És nem a nagy arénákról hajtok, meg volt ez a siker, hogy sok ember előtt is játszani. Én nagyon szeretem ezt a közvetlen, közeli termeket. És az a fajta aggodalom, ami általában a művészeknél lenni szokott, hogy na hányan vannak, és lesznek-e többen, és ez meghatároz-e, ez rád hogyan hat? Nem foglalkozom már vele. Azért, mert azt gondolom, hogy az a jelmondat, hogy csinálj olyan zenét, nagyon jól tudom, hogy mi az a rádióság, rengeteget csináltam, sőt volt egy névtelenül is egy időben, és tudom, mi a recept. És ugye fel kéne sok olyan ságérítem, hogy most ez a film, ez dalhoz kellene. De nem akarom ezt az utat járni, hanem azt gondolom, mert akkor... Ez egy más, ez egy ez egy leszűkült, igen, most félre ne is tudom, hogy rádiós múlta, de már megszűnt az a közösségerő a rádióban is, ami formált az egészet, és végül is szerkesztők rakják össze ezt egyén ízlések alapján. Zeneterén. Igen, tehát most már nincs az, mint régen, és azt gondolom, nem szeretnék megfelelni ennek, és a művészetnek szeretnék élni, és nem állok be a sorba, viszont megtaláltam azokat az embereket, és ehhez nem kellett nekem lájkoltatni az egész ügyet az interneten, hanem elmegyek koncertre, kisebb helyekre játszani, és ez a szájról szájra pont, amit nagyon szeretek, hogy az az érzés, amit hazavisz onnan, azt adja tovább a másiknak, és azt gondolom, ez a szép a művészetben, hogy így elterjedsz, mint valami kicsi vírus. És, hát meg az, hogy tényleg, hogyha ezen nem aggódsz, és te ebben nem elégedett tudsz lenni, azt szerintem átjön. Ugye mondok egy nagyon szép példát, hogy csináltam produkciókat, és akkor az irodalom fele fordultam, azt mondom, hogy nagyon szeretem az irodalmi eseket is, és hogy a vers zene, megzenésítés, kortárs irodalom, vagy a régebbi nagy költőinktől is megcsináltam dalokat, és megismerkedtem például a Grecsó Krisztiánnal, és a vicc kedvéért felkértek minket, hogy valami esten lépjünk fel együtt, csináltunk egy-két dalt, egy kis vers megzenésítés, próza, mondták, hogy miért nem játszátok egy koncerten. És az is elindult, az első koncerten voltak 80-an, egy irodalmi esten, ami már nagy dolognak számít, egy irodalmi esten. Így van, abszolút. Akkor egy hónap múlva 150, 200-an, aztán 200-an maradtak ki a helyek előtt, és az is felépült, úgyhogy csak bíznia kell az ember magának, valaki megsegít minket. Az, hogy te a színház felé, az irodalom felé, a művészet felé fordultál, ennek van az életedben bármilyen magyarázata, vagy ez egyszerűen csak egy vágy volt, ahogy haladtál előre a karrieredben, és azt gondoltad, hogy most ez az út, vagy emlékszel valamire, ami meghatározta ezt? Azért vissza kell, hogy kanyarodjak a gimnáziumi éveimre, mert nagyon jó magyar tanárom volt, fiatal volt, és hát ő vele például, hogy mondjuk több órán keresztül Pilinszky négy sorosát, akkor még nem értettem mindent, de hál' Istennek olyan közegbe kerültem, és intellektuális közelben játszott irány, és amikor hát én punkzenekarból indultam, de azért Juhász Gyula kötetekkel mászkáltunk a honunk alatt, szerettünk olvasni, vagy Lotramontot olvastunk, persze az volt az űrösebb része az egésznek, és valahogy úgy megmaradt ez a szeretet. De hát persze megismertem mondjuk 2000-ben Bereményi Gézát, Füranikon keresztül, mert ugye együtt írtuk a lemezeit akkoriban, és ugye tőle nagyon sokat kaptam, mert a Géza egy annyira analóg ember, hogy az nincs az, hogy mit tud elküldt egy CD-n, a felvételt a szövegírónak, és akkor megírta a szöveget, hanem együtt alkottunk. És ezért megvolt bennem a pillanatvarázs, és megláttam azt a Gézában, hogy születik meg a zene és a dallam. Egymáshoz formálódtunk, ő kért még sorokat, kért hangulatot, én mentem utána, és így dolgozott a Cseh Tamással is, és a gondolkodásán meg az, hogy érdemes írni, megfogalmazni dolgokat, hogy alanyállítmentáj, vigyázzunk a sallangokkal, csak szépen építsük fel ezt az egészet, tudd, hogy mit akarsz az elején, és valahogy úgy megszerettem ezt az egészet, és hogy közben verseket is olvastam,
És amikor több költőt is megismertem később, akkor mindenkivel elbeszélgettem. Mindenkit megkérdeztem, te neked mi a kedvenced, és mindent elolvastam. Úgy, ahogy a rendezőket is megkérdeztem, hogy mi a kedvenc filmet, megnéztem, hogy a kedvenc filmzene szerzőt, hát persze, szakmai jártalanként, és valahogy belemívottak ezek, és így a beszélgetések során azt mondtam, hát ez egy jó dolog, és valahogy az emberek elfelejtik. Ha annyit megtettek, hogy megzenésítek pár verset klasszikusoktól, vagy kortárs költőktől, mert kaptam olyat, ami talán túlzásnak vélek, hogy a Szépelmőt újra elvittem oda egy megzenésítésbe, egy irodalmi beszélgetés közepette, hogy méltó helyére kerüljön megint, akkor azt mondom, igenis van értelme. Ha 50-100 ember látja, megismeri őket, és felne, te ez szöveg, nem, ezt mondom, Juhász Gyula írta, vagy Szépenő, vagy a többiek, akkor azt mondom, hogy van értelme ennek is, és akkor ezt úgy tekintem, mint egy ilyen szórakozás, vagy misszió. Ez nagyon sokat segítene szerintem az oktatásban is. Ugye azért a különböző musicalek is, amik különböző művészeknek, költőknek az életművét. Vagy klasszikus témákat dolgoznak fel, igen, persze. Hát az nagyon, nagyon könnyen meg lehet szerettetni a gyerekekkel, fiatalokkal, és nem úgy, ahogy nekünk, hogy ülsz otthon, és a négy fal között egyedül próbálsz valamit értelmezni. Szóval ez abszolút tekinthető missziónak szerintem is. Na de ezek a színházi munkák, ezek az irodalmi munkák másféle gondolkodást kívánnak tőled, mint a reklám vagy a sláger gyanús műveknek a megírása? Persze, ez teljesen más. Valahogy nagyobb alázat kell ehhez, és valahogy vissza kell csendesedni egy ilyen feladathoz. Bár én mindig nulláról kezdem, és mindig azt gondolom, hogy tele vagyok ötletekkel, mert minden nap leülök zenítén, és felveszem őket. Tehát van egy gyűjteményem a telefonon, hogy a barátom mondta, hogy hú, hát ez egy olyan életmű van, hogy mások többen nem tudják összerakni, de nem onnan válogatok, hanem szépen delete minden, leülök, és hogy egy verset elolvasok. Azért hozzáteszem, ez egy ilyen fura kapcsolat így ilyenkor, mert hogy meg kell, hogy szólítson engem. Tehát volt felkérés is, hogy tegyem meg. És kb. 5-10 perces folyamat az, hogy egymásra hangolódunk. Semmit nem szabad erőltetni, hogy a zenét se szabad egy filmhez és egy vershez, ahogy egy nőnek az öltözékét nem szeretném megváltoztatni, mert valami természetesen tudsz hordani te is. Fel tudsz venni te is egy rózsaszín macskanadrágot hajpántal. De különben nem tudott természetesen hordani. De igen, most valami nagyon durvát akartam mondani. És hagyom, hogy egymásra találjunk, és hogyha úgy érzem, hogy meg kell erőszakolnom egy pillanatra is az egészet, akkor elengedem, és később visszatérek el, és ha még egyszer, akkor felejtő. Így voltam Pilinszkivel is, mert azokat is elkezdtem, és annyira tiszteltem és szerettem, meg Bereményi Géza is mondta, hogy figyelj, Pilinszki, ez veszélyes terep, ne nyújj hozzá, hogy ki is kértem a véleményét az első egy-két megzenésítésen, és azt mondtam... És miért veszélyes? Mert az emberekben más, tehát nem kapcsolódik össze a dallal nekik, hogy valamit megzenésíts. Uh-huh. És akkor megkérdeztem egy-két költő barátom véleményét, és azt mondta, na így van értelme. Aha. Persze mindig lesznek emberek, de azt mondják, hogy nem kell. Persze. De azt gondolom, én ezt bevállalom, csinálom, szeretem. Az látszik egyébként tényleg, hogy nagyon tudatos vagy talán, ahogy az elején is mondtad, hogy tudod, mit akarsz, és nekem az az érzésem, hogy nem vagy türelmetlen. Mert ahogy mondtad, hogy visszacsendesedés, elindulsz, aztán ha valami nem megy, képes vagy elengedni. Tehát több olyan pont van ebben, amire az átlagember azt mondja, hogy na itt akkor ideges lennék, hogy mi történik, vagy mi nem történik, vagy tudom-e ezt én, vagy odavágom nálad. Ez most ez egy felszín, vagy egy látszat, de nagyon jó a kérdés. Ugyanis azt kell, hogy mondjam, hogy hát ezért szeretnek velem dolgozni, mert ugye, hogy nagyon könnyen tudok alkalmazkodni, meg figyelek a másikra, de azért hozzáteszem, meg kellett tanulnom ezt, mert annyi dolgoztam egyedül, hogy nekem döntéseket kellett hozni, hogy meg kellett teremtenem magamba, vagy meg kellett tanulnom azt az alázatot, hogy felülbíráljam önmagamat. Így a hosszú idő alatt annyi zenét írtam, és nem ültek mellettem emberek, akinek meg kell mutatnod, hogy meghallgatod a véleményét. Ez a legnehezebb. És az volt a legnehezebb, tudod, amikor dolgozol napokig valamin, és akkor leülsz készen, és vagy egy nagy filmhez emlékszem, hogy valami filmhez kellett egy ilyen csodálatos jelenetet írni, és akkor leülsz, megnézed,
És azt mondod, azonnal, tehát egy ilyen izé, vagy egy pohárbor után, ez most még nem az. És akkor nem foltozgatás, nem toltozgatás, delete, kezdem előről. És ilyenkor nincs egy kis megőrülés, igen, vagy valamit? De megőrülés, hát ez meg a lételeme, azt gondolom, hogy a művészet az soha nem a lineáris vonalak mentén teremtődik, hanem a nagy kilengéseken, az amplitudok tetején vagy az alján. És lehetek depresszív, tehát állapotban, és lehetek nagyon, nagyon boldog is. Ezek kellenek, hát soha nem az egyenes vonal mentén tudjuk megérni azt. És nekem segít az, hogy sokan kérdezik, hogy tudsz ennyi zenét megírni, hogy nem válsz GPS-é? Nem, sőt, hogyha abba hagyom és elmegyek pihenni a családommal, mondjuk 2 hetet, akkor 1 hónap kell, hogy visszarázódjak és felvegyem ezt a ritmust, mert az embernek égetnie kell magát és pörgetni, és pont ez a lételem az egésznek, mert a stressz, ugye, hogyha nem teremtődik meg, mert ugye kaphatsz egy pofont, persze, akkor azonnal leülök, kiírom magamból zenébe, vagy szövegbe. És ez a szép az egészben, hogy nekem erre szükségem van sajnos. Tehát leszoktunk menni pihenőzőségben a házunk, gyönyörű az egész környék, ugye sétán lehetne. És így elképzeltem, hogy úristen, elmentünk Ausztriába Mozart, ahol felnőtt, hogy egy ilyen nyugodt szép helyen, hogy nem hiányzott-e neki az a inspiráció. És sajnos hiányzik a pörgés nekem ott is. Tehát azt érzem, hogy 1 hónap után annyira lecsendesedik, hogy félek, hogy valami elveszik a zenéből. Na és akkor mi volt veled így az elmúlt 1 évben? Tehát akárhogy is nézzük, itt volt lehetőség arra, hogy az ember elcsendesedjen, meg szerintem 1000féle érzést és hangulatot megélt mindenki. Veled, vagy rád hogy hatott ez az időszak? Hát persze most eltekintve, hogy a történet mindenki életében, sőt a Covid kapcsán tragédiák, és ez megtörtént a környezetemben is, de most nem erről akarok beszélni. Egyrészt úgy fogtam fel egy idő után, hogy ezt megpróbálom ajándéknak tekinteni, hogy most magamra, persze hát az ember nélkülözik bizonyos dolgokat, akár anyagi, vagy ez a töltés, amit csak a közönségtől kaphatsz meg, mert ezt nem kaphatod meg máshol. Igen, egy online koncerten. Azt látom, hogy ez a legfájóbb hiány. Igen, azt mondom, hogy most kicsit megpróbálom magamra fordítani ezt az időt. Hát persze el is kezdtem, rengeteg dalt írtam, nagyon sokat elkezdtem gyakorolni, minden nap énekelni. Ezeket kidolgozni. Voltak ötleteim, igen, hogy akkor csinálok egy ámpág műsort, csinálok még egy irodalmi műsort. És szépen leültem, minden nap zenéltem mellett. Hát persze azért voltak feladataim, mert ugye a toxikóma is még átcsúszott a covidos időszakra, uh-huh. hogy befejeztem. Sőt, akkor írtunk hozzá még egy főcímdalt, nagyon-nagyon szép lett. Írtam plusz covidos dalt, még az elején. De ott vagyok és csinálom, és megpróbálok másokra is figyelni, és így valahogy több időt szentelni. Talán a szüleimmel is most többet beszélünk. Egy részről jó volt az is, hát a gyerekeimmel is többet voltam így, mert azért volt az életemben mondjuk 7-8 év, amikor eltűntem a nagy pörgésben, a világban, mondhatni. És picit úgy élvezem most ezt a részét. És azok a művésztársak, akik mondjuk nehezebben viselik, és vigaszra van szükségük, azokkal te tudtál mit kezdeni? Tehát tudtál ebből a nyugalomból, ebből a felfogásból másnak adni a barátaid közül? Mert hát persze, mondom, beszélünk. A színészek, főleg a színészek azok, akiknek ez nagyon, nagyon nehéz. Nehéz a zenészeknek is, meg főleg azoknak az embereknek, akik velünk vannak ott turnékon, a technikai személyzet, igen. keverés. Akik zseniális, ugyan rengeteget dolgozó emberek, és azoknak tényleg eltűnt az életükből ez a lehetőség, hogy biztonságban érezzék magukat. De azt kell, hogy mondjam, hogy így a baráti környezetemben megfigyeltem, mert hálásának olyan zenészeket dolgozom, amit tényleg több hangszeresek tanítanak, megtalálják önmagukat. Amit észrevettem így a barátok kapcsán, egy részről figyelnem is kell, mert azért benne vagyok így mondjuk így az Artisus küldött gyűlésbe, a szerzők elnökségbe, ahol figyeljük az embereket, és hogy lehetne segíteni, mit lehetne adni nekik. És akik így kiépítettek valahogy, több lábon álltak, vagy például a tanítás, itt a zenészeket elkezd tanítani, miért nem tanít, azt mondták a zenészeknek. Hát nem lehet most már, hát akinek megvolt előtt a tanítványa, örült, hogy meg tudja tartani, vagy szerzett még, aki meg most kezdi, hát nem tud, hát elite van.
hogy az emberek ugyanúgy valahogy vagy elfogyott a pénzük, vagy a tanítványok is csappantak. A színészeken meg azt látom, akik tényleg, hogy főleg a szabadúszókat érinti ez ugye természetesen, hogy ők is úgy kicsit úgy befordultak, próbálták maguk hasznára hajtani, és elvállalom dolgokat, hát már amit lehet egy színésznek, sőt, hát zenészek között is van akadémiát végzett emberek, akik elmennek mondjuk egy raktárba, vagy egy 4 órába keresnek munkát, és azért az nagyon fájó. Nem tudom, hogy lehet ezt az egészet egy csapásra megoldani, de azt gondolom, hogy most megint lesznek ilyen pici megoldások, és én már csak abban bízom, hogy itt nagyon gyorsan túl leszünk rajta, és ezt nem tudom, mert nekem van egy erős hitem ebbe. Igen, pont ide akartam kiukadni, hogy többször is mondtad, hogy bízni kell, ugye akár a karrier kapcsán, akár egy zene kapcsán, akár egy kapcsolat kapcsán, és azt érzékelem, hogy egyre többször előjön, sőt egyébként én azt láttam, hogy a Grecsó Krisztiánnal közös dolgaidban egyre többször előjön a hited, a bizalmad, a megnevezése annak, hogy van valami vagy valaki, aki vigyáz ránk. Igen, hát ezt már el is csodálkozom ezen, sőt, nem, hogy egyre többször, amit magamnak írok, tehát tudom, rengeteg szöveg van, sőt, ami nem is kerül felvételre, akkor valahol benne van ez a hit. És nem tudom, itt az ember ugyanazt a dalt akarná megírni többször, mindenféle alku nélkül, valamit meg szeretne hálálni valakinek. Tehát nem vagyok evangélikus, vagyok a nagymamám megkereszteltetett, de nem vagyok templomba járó ember. A vallásfilozófia az nagyon érdekes. Volt az életedben olyan, nem? Amit te csodának tekintesz, ha jól emlékszem. Pontosan ez voltak. Erről nem nagyon beszélek, voltak olyan drámák, tudom, amikor azt gondolom, hogy tehát én megkaptam a bizonyosságot arra, hogy megment valakit, vagy akit nagyon szeret. Nagyon szeretsz. És tehát bennem már egyértelmű vált, és akkor ott ültem, de előtte is valamitől bennem volt, hogy ezt meg akarom köszönni, mindig beleírom. És ez annyira erős, hogyha leülök egy dalszöveget írni, most nem arról fogok írni. Tehát akkor is bejön, belopozik. Most már tudatosan is egy ideje, hogy ha másnak írok, akkor is oda teszem ezt a védegyet, vagy ott legyen egy-egy mondatba elrejtve az egész. És nem tudom, mi lesz ennek a vége, mikor múlik el. Néha becsapom magamat, és akkor nagyon kérnek valami kedves, vagy teljesen más témáról dolgokat, akkor itt tudtam pár szövegbe. De miért? Úgy, miért de nem is kell, rájöttem. Nem, néha egyszer ez jön ilyen, belőled. Ilyen vagyok. Igen, ugyanazt az életet éljük, csak másképpen. Ugyanaz, az ember el akar mondani valamit, akkor lehet, hogy nekem ez a feladatom, hogy megfogalmazzam. Egy barátom azt mondta, meg kiadók, hogy azt tudod, hogy te vagy a legdurvábban létező keresztény zenekar, aki nem pacakban mondja, hanem szép gondolatokkal. Mondom, nem vagyok keresztény zenekar, én csak zenélek, írom a szövegeimet. És azt mondta, de... Jó, persze nem kell ilyeneket rá. És nem kell életben mondani, de ez a szép az egészben, csináld ezt. Igen. És amikor megkaptam a megerősítést, akkor azt mondtam, hogy mégis felvállalom. Igen, és ahogy haladsz előre, egyre többször megjelenik. Igen. Valószínűleg ez erősödni fog, én azért azt gondolom. Igen, de kell valahogy valamit, erre most már egészen biztosan rájöttem. És azt gondolom, hogy kapunk valamit, és én sem tudom, hogy honnan ered ez az egész. Mert már nem úgy kell zenét írni az embernek, hogy vannak dallamok és ötletek, fosszányok, hanem érzések vannak. Tehát hosszú ide észrevettem magam, mert többiek is, hogy tudsz ilyen gyorsan, vagy hogy leülök valamit megírni, vagy megcsinálni. Nincsen, csak ki kell nyitnom magamba egy kaput. És ez a kapu talán az a kapu, ami gyerekkoromnak köszönhetek. Nagyon zárkozott voltam egy betegség miatt, megműtötték a fülemet. Nem hallottam jól beszélni, se tudtam, most így beszédhibás vagyok. De ez nagyon sok munka van mögötte, semmit nem tudtam kimondani. 6 éves koromig vittek így a kórházba vissza a hallásvizsgálatra, és addig be volt kötve a fejem, mint egy mumia, hogy megnyitották a koponyámat. És akkor tényleg bennem van ez a tudat, amit az orvos mondott a utolsó hallásvizsgálatra, hát majd megtanul valahogy beszélni, hallása valamennyire rendben, hát legfeljebb zenész nem lesz. És ugye valami innen indult az életem, és kellett mellé a hit, hogy azt ezt bebizonyítsam. És nem kell már töprengenem semmit, visszatérve, megint elkanyarodtam, hogy a zene is már csak úgy jön az ember, vagy érzéseket kell megfogalmaznom magamba, és ha kinyitom, akkor ott van. És akkor már nem gondolok, hallom magamba az egészet, és
nem kell lebontanom szólamokra, hanem egyszerűen csak olyan, mint az ember így ezt le akarná írni, leülsz a papírhoz. És ahogy leülök hangszer mellé, úgy megfogalmazódik, és az egész akár mennyi hangszerbe álmodom meg, úgy megtörténik. Ezért, amit most elmondtál, sok mindenre magyarázat nekem veled kapcsolatban. Hát hiszen végülis megtörtént valami, ami visszafordult valahonnan, amire kimondták, hogy ez biztos igen. Nem. Igen, ez a kapu... Hát mitől is ne hinnél? Hát egy zárkozó gyerek voltam, tehát nem látszik, vagy látszik rajtam, tehát egy nagyon gátlásos, zárkozott emberke voltam, és valahogy a zene volt az egyetlen kapu. Én otthon egyedül gitároztam, csináltam az egészet, az életemet, és segített megnyitni. Hát én koncertre is majd eljutam életem első koncertjén, tehát nem kaptam levegőt, tehát 14 éves voltam az első fellépésen, hát még a zenekarral volt persze, és éreztem, hogy valami gátlást felolt bennem, és csak a színpadon történik meg, és én előtte izgulok. Azért izgulok, hogy mi lesz, hogy szeretni fogják-e azt, amit csinálnak, nem engem, vagy a másikért, akivel színpadra megyek, de nem magamért. Azért a pillanatért, hogy megkapjam ott, amit keresek, és ez csak is a színpad lehet. Van most az életedben egy új dolog, viszonylag új dolog, ugye? Ez a rádiózás. Arra gondolsz, igen. A rádiózás. És nagyon szerencsés vagy, mert tulajdonképpen, ugye a Merengő című műsor a tiéd, a Bézs Rádión, tulajdonképpen úgy látom, hogy a barátaidat, tehát számodra kedves emberekkel beszélgethetsz. És amit én láttam, a posztjaidat, ahogy elolvastam, vagy ezzel kapcsolatos gondolataidat, annyira megható volt számomra, hogy mindenkivel kapcsolatban leírtad, hogy az együttműködés, a közös munka nagyon fontos, de ha ez nem lenne, már csak a barátsága is olyan fontos neked. Igen, és egyébként visszakanyarodunk az elejéhez, hogy itt ezek az emberi kapcsolatok és ezeknek a finomsága, miensége olyan nagyon meghatározó a te életedben, illetve a te alkalmazkodásodban. Pontosan, mert nagyon kevesen maradnak, azt gondolom. Tehát sok, tehát nem lehet az embernek 100 barátja, úgy azt gondolom. Hát egyre kevésbé, igen. Az, akiket amúgy nagyon szeretek... Amúgy ez szerintem nem akkora baj, szóval egyre kényelmesebbé válik ez. Tényleg nagyon kevés lesz ez a szám. De arra is felhasználom ezt a műsort, vagy Fodor Jancsi kért meg, hogy csinált egy portrét velem, és ott gitárommal zenélgettem, és közben beszéltem, mert szeretem ezt a hangulatot még kicsit ugye, még jobbá lehet tenni, és mondta, hogy ez annyira jó, hogy csinálnánk egy 10-valány részes sorozatot veled, mert csináltunk egyszer a Lehel Pistivel, és mondta, hogy de akkor tudod mit, Milán, te csinálnál egy ilyen rádiót, hogy beszélsz néha zenész élőben, mert hogy ugye benne van a kezedben a zene, és akkor ezt arra felhasználom, hogy elhívom azokat az embereket, akiket szeretek, és elmondhatom nekik, hogy én is kaptam tőlük el. Tehát azáltal, hogy adtam zenét, nem tudom, azt gondolom, biztonságot, mert azért biztonság vagyok, azt mondják sok embernek a színpadon, hogy én is mennyi mindent kaptam és tanultam. Tehát akkor neked ez egy hangos hálaadás? Pontosan. Ezt így végig csinálom. Nagyon sok zenész van, akitől azt gondolom, hogy tehetséges, vagy azért szeretném megmutatni. De jó. És ezt elteszem, és akkor felteszem, majd én is elteszem, így ez az én kis emlékkönyvem, ahogy nem tudom, hát a dalszövegeim is azt mondják, hogy írom a saját imakönyvemet. De jó. Mutatsz nekünk itt most valamilyen dalt? Jó, megpróbálok eljátszani egyet, ez új, még a Covid alatt írtam, és valójában lesz egy Unplugged lemez, meg lesz egy irodalmi lemez, és hát most az Unplugged-os albumról lesz foltozós. Jó, akkor legyen ez itt egy bemutató. Így, hogy a közönség nincs itt velünk, reméljük, hogy egyszer csak már visszaállunk, de akkor így online küldjünk egy dalt. Jó, sok szeretettel, és köszönöm. Én is voltam. Köszönöm. Szia. Mondd el, mi bánt, én letépném rólad, az egész világ bánatát, lennék a csend, mely átölelné már, és örökké magába zár. Tudnod kell áldás, az vagy nekem, mert megosztott bánatod velem. Szeretni csak így lehet. La na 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 ra da la la. Elszáradt tüskék rózsák füzérben, imáit szétmorzsolom, nem hagylak veszni, mint elhasznált ködbent. Lelked megfoltozom, ha könnyeit hullnak, nem hagyhatom,
Talán csak ennyi, egy dallam vagyok, most elhallgatok. Ha a szemedbe nézek, meglátom újra, ki végül én vagyok. Te vagy az otthon, hol megfáradt múltam, öletbe hajthatom. A boldogság titokban minket követ, de néha még félünk, többé nem jön el. Hát tenni egy közel, te nem egedbe járni, csak is veled merem. Nem viszünk semmit, majd kéz a kézben, mint alázat és a csend, mint szimplán a lélegzet, az vagy nekem, de hiányod elvenni az életem. Hát maradj velem!